Sziasztok, én Titus vagyok, és itt lennék egy Minecraft túlélő sorozattal, annak is az első része, és szélsőséges map. Igen. A sorozat addig fog menni, amíg nem építek minimum egy 2 emeletes házat, találok 64 gyémántot, szóval sokáig. Meg még a túlélés is nehezebb lesz. De szerintem egy kicsit jobb lesz minden. Meg sokszor mondjátok, hogy unalmasak a videóim. Adjatok tippeket, lesz majd parkour videó. Mondjatok tippeket, hogy mi legyen benne. Meg ilyenek. Vagy küldjetek mappokat. Skype neven Szivacs 20. Vagy meg Titus. Az a kérdés, hogy oda hogy jutok le. Mert én most oda akarok eljutni. Jaj! Szóval ja, most egy kicsit fosok. Ettől a lejutástól, mert meg jó. Ja, a sötéttől falszak már nekünk. Hát mert mire oda lejutunk, ami persze eltelett idő, több, mint egy. Na. Most, hogy lejutottunk, mehetünk vissza. Jó, mi? Én is rajtul élvezem. Erős gépeknek ajánlott ez a map. És hát azt olvastam. Hát az én gépem sem, hát nem túl erős, de nem mondom, hogy gyenge. Ja. Most, hogy csináltam egy TD Craftos hirdetős videót. Van rajta pár darab nézettség, de ahogy megcsináltam, pár óra múlva 51-ről 128 megtekintésem lett. Ez azért nem semmi. Lájkokkal még mindig elég rosszul állunk. -10 volt, most már 1+1 van. Szóval légy szíves, lájkoljatok, meg iratkozzatok fel, meg minden. Ami csak lehetséges. Jó. Na hát, hol lakjunk? Az a kérdés. Mert itt a hegyek közt nem nagyon könnyű házat csinálni. De láttam egy elég faja kis helyet, csak hát az a hegy másik oldalán van. Szóval is fog oda igen, repülni, hát videón kívül. Nem, csak szivatlak. De átfúrom magam. Vagy, hát, ja, átfúrom magam. Szerzek egy csomó cuccot vele, és még videón belül lesz meg. Fáj a kezem és az ujjam. Amúgy nem. Hát ezt nem hiszem el. És ez sem. Nekünk a dolgunk az, hogy a másik oldalra menjünk. Szóval sajnálatos módon mászhatunk fel.
nem. Mert átmegyünk rajta. Kicsit hosszú fúrás lesz. Nem tagadom. De ezt kell szeretni. De kell lesz még. Nagyon kivágjunk. Hát nem is tudom. Hát. Unalmas, ahogy itt követszedek, nem? Nem tudom. Majd videó leírásban mondjátok meg, hogy miket vágjak ki. Bányászásokat, favágásokat, hosszú járkálást, majd ilyen fúrásokat, mint most van. Ez a megértő Soder barátunk. Jaj. Sötét lesz ez a videónak. Meg nekem is. Szemem meg nincs. Hát akkor sajnálatos módon átmászok és ezt követ használok. Hisz ez mégis gyorsabb. Van szén is. Azt készedem. Kettő darab, jó van. Mindjárt elérjük a 7 percet. Ó. Hát 8 percnél sokkal többet nem nagyon akarok. Ja, 8 percnél több videót. Na, kezdem előre. 8 percnél hosszabb videót nem nagyon akarok. Végre sikerült kimondanom, hogy nem sikerült. Azt hittem sikerülni fog. De hát túlugrottam rajta. Ó, hát már. Ami percnél jár. Elszedem a cuccaimat aztán. Hova is ugrottam? Na. Hát akkor ennyi. Ennyi volt a cuccom, jó van. Most elszomorodtam. Most hajlamos leszek meghalni. De nem, akkor nem fogok, mert ez van. Hát ennek a résznek ennyi is. Ennyi vége, kész, sziasztok, majd találkozunk a következő részben. Sziasztok!